Az idén 15 éves Loxol Kft. 2001 évében alakult meg kizárólagos magyar tulajdonosi körrel, és ez a mai napig így is van. Kezdetben informatikai rendszerek beüzemelésével foglalkoztunk, majd az informatikai piac szűkülésével egy teljesen más új profilt kellett találnunk, és ezt a gázmotorok, szünetmentes tápegységek, illetve agregátorok exportjában, importjában, illetve a későbbiekben gyártásában találtuk meg. 2015. január egy igen fontos mérföldkő cégünk életében, ugyanis ekkor adtuk át Európai Uniós támogatással megvalósult új telephelyünket Szabadbattyánban, ahol jelen pillanatban 25 fővel működünk. Főleg mezőgazdasági területen tudjuk az agregátorainkat értékesíteni, és ugye nagyon-nagyon sok vállalkozás pályázik, nyer, és ezt szükségük van a mi agregátorunkra. Ezen a helyszínen azért vagyunk most, hogy kicsit bemutassuk az új termékünket, a Super Silence agregátort. Szerettük volna egy kicsit ezt történelmi távlatokba is helyezni az egész történetet, és hát ennél szebb környezetet nem is találhattunk volna neki, hiszen ez egyébként itt van mellettünk, gyártócsarnokunk mellett közvetlenül található ez a római kori erődítmény. Szabadbattyánban vagyunk most már immáron 2 éve, a településnek a legszélén, egy általunk meghódított mező szélén helyezkedik el a cégünk. Rendkívül, tehát egy szuper jó helyen, közvetlenül a stráda mellett, tehát ideális választás volt cégünk számára ez a telephely. Tizenöt éve veszek részt alapítóként a Loxol Kft. Munkájában, és elmondhatom, hogy nagyon-nagyon büszke vagyok arra, amit már eddig megcselekedtünk, tehát büszke vagyok a múltunkra, és hiszek abban, sőt vallom, hogy büszkék tudunk majd lenni a jövőnkre is. Nagy célokat tűztünk ki magunk elé, szeretnénk a nemzetközi piacon is meghatározó szereplőként részt venni. És hát talán ezt az akaratot tükrözi a kedvenc mondatunk is, amit egy idő óta használunk a cég mottójaként, egy kicsit egy latin mondatot átalakítva, hogy cége az, amelyik nem akarja megváltoztatni a világot. Mi cég vagyunk. Mi informatikából jöttünk, de fontos tudni azt is, hogy mi ebben az iparágban is az egyedi megoldásainkról voltunk híresek, tehát és ezt a tudást és akaratot hoztuk át az új szegmensünkben is, tehát itt is egyedi megoldásokra törekszünk, olyan speciális rétegigényeknek a kielégítésére, ahol nem csak a kezünk munkáját adjuk el, hanem egy kicsit az eszünket is, sőt, nagyon az eszünket. Gondolom senkit nem lep meg, hogy az új telephelyünkön is nagy fejlesztési elképzeléseink vannak. Jelenleg a rendelkezésünkre álló területnek csak egy részét laktuk még be. Az elkövetkező években további csarnokok építését tervezzük a telephelyen, és nyilván a célunk az, hogy ehhez a megrendelői körünk is tudjuk bővíteni majd.
A MAG márkanevet nem az egy termék a sok közül kategóriába szeretnénk a piacon elterjeszteni, hanem az egyedi igényeknek eleget téve a saját fejlesztéseken keresztül kielégíteni a piacot. A lényeges az, hogy a térfogat, a súly, a mobilitás jegyében hogyan tudunk egy agregátort mobillá tenni, vagy akár egy extrán zajcsillapított agregátor kialakítása, ami akár egy filmgyártás területén is, ahol a hangmérnökök elég érzékenyek a külső zajokra, vagy akár mobil kisebb agregátoroknál, ahol nem kell külön hegesztőtrafót használniuk, mert a munkakábel az bedugható közvetlenül az agregátorba, használható. A munkánknak az alapvetése az egyszerűsítés, a korszerűsítés és az új technológiáknak a bevezetése. Szakembereink is éppen ezen dolgoznak. Az elektromos munkáknál új dolgokat, maximum korszerűbb alkatrészek meg az egységek alkalmazásával vagy szerelésével tudjuk, viszont egy zajcsillapítás az egy elég komoly kihívás. Tehát amikor egy viszonylag hangos berendezés, mert ezt tekinthetjük hangos berendezésnek, ezeknek úgy megépíteni a burkolatát, hogy ez alkalmas legyen akár egy 50-55 decibeles zajszint alatti értékre, ez elég komoly kihívás. Mindenképpen tanulunk minden nap, mindannyian tanulunk valami újat, sőt, szükséges is a munkánk elvégzéséhez, hogy képezzük magunkat, különben elhalad mellettünk a világ. Ez igaz úgy a motorok, úgy az elektronika, a hangszékezés, bármi, nagyon sok összetevőből áll egy ilyen berendezés, minden területére igaz. Optimálisabb hely, mint hogyha a városból, akár a város peremén lennénk. Nyugalom van, csend van, semmi másra nem kell koncentrálni, mint a munkára. A határokat már átléptük, irodát nyitottunk Szlovákiában, nem fogunk megállni. Minden héten keresnek meg minket beszállítók, egyre többen vannak azok, akik nekünk szeretnének dolgozni. Mi is természetesen azon vagyunk, hogy az ő segítségükkel és a mi szaktudásunkkal a lehető legjobb minőséget tudjuk adni az ügyfeleinknek. Korábban jobbára nagy multinacionális cégeknek a képviseletét láttam el. Ezek inkább picit személytelenebbek voltak. Ehhez képest a Loxol Kft., vagy pontosabban most már inkább Loxol csoport képviselete egy sokkal személyesebb, közelebbi kapcsolatot igényel, nem csak az ügyfeleket illetően, hanem a kollégákkal ez egy természetesebb kapcsolat, és a cégnek a nevéből is, ami ered ugye, hogy mi megoldásokra törekszünk, jó, professzionális megoldásokat igyekszünk adni az ügyfeleknek, és az ebből adódó elégedettség, ami számunkra és az ügyfelek számára is abszolút érzékelhető, ez nem ültet le bennünket, hanem abszolút arra sarkal, hogy továbbra is menjünk és tegyük a dolgunkat keményebben és professzionálisabb szinten.
mondhatjuk egy picit talán családiasabb, közvetlenebb hangnemet szeretjük megütni a nagyobb cégekkel is, hogy azt érezzék, hogy amikor velünk állnak kapcsolatban, akkor az a kapcsolat az természetes, és természetesen számíthatnak ránk a megoldásaink, a gondolataink és a kreativitásaink kapcsán egyaránt. Amíg mondjuk nagy cégeknél karbantartókkal, alkalmazottakkal beszélünk és tartjuk meg azokat az információs csatornákat, addig mondjuk kisebb vállalatoknál inkább a tulajdonosokkal beszélünk, és egy tulajdonos az sokkal inkább a gyermekeként gondol a cégére, a saját kezében hordja. Ebből adódóan ott nyilván teljesen más a hangnem is. Igyekszünk egy olyan fajta hangnemet megütni, amiből érzik azt is, hogy mi ott vagyunk velük. Mi megoldani szeretnénk a problémáinkat, nyilván a sajátjainkat is, ezáltal, amikor másoknak megoldásokat nyújtunk, akkor a saját magunknak pedig problémákat okozunk, de szeretjük a megoldandó feladatokat, és ezen igyekszünk folyamatosan. Ez most például egy olyan termék, ami egy nagyon speciális igényt elégít ki, és azért harcolunk, hogy még magasabb szinten képviseljük azokat az igényeket, még jobban kielégítsük, hogy utána, amikor visszajönnek, akkor azt mondhassák, hogy igen, mi a Loxoltól vásároltunk mag termékeket. Mi igyekszünk kicsit hangosabbak lenni, az agregátorunkat, őt pedig most éppen csendesre hangoltuk.